Na sziasztok, srác, most ebben a videóban reketlézni fogunk. Reketlésbe kettőzni fogunk. Van kettő. És ja. Majd bementünk tréningbe. És ma meg is. Most Silver 1 vagyok, mert még csak 2 hónapja játszok, de azért 2 hónapja, ahol képes jól játszok. Én szerintem. Inkább jobban védekezik, mint támadok. Hallottad, hogy Jani mit mondott utoljára? Jaj. Eladhatom autót. Nekem nem szólított. Eladhatom bárkinek, csak fizessem le, aztán be meg. Jó. Eladnám utána, Ha nem, Megyek. ha már eladom, most már átírjuk a másik nevére. Pece. A peckes. Pece tette fel a kompét. Tegnap is megmondta a peckes. Vizéből volt, nem átrostom. Oda kéne elmenni. Kumpir. Madár influenza, nem lehet tojást inni, Peti. Kaptam egy gólt. Több tojás visszahívtak az üzleti polcokról. azért azt cipő nem fő 44 és felett. Férfi. No, 20 euró. hát nem, mert akcióban 30. De 44 és felett. De mondom, hogy akcióban 30 komolyanban, 40 biztos. Jó van, de hát 44-esben szólnak alatt. Mi? Nekem akkora kell bolondul meg. 44 és felett. Hát és mit gondoltál? Hát 44 és valamelyik cipő nyom engem, valamelyik cipőben 45-öset üzök. Mit gondoltál? Hát ezek hóláncok, meg 10 hótalpak. Most nagyon rossz vagyok. Peugeot. 1-6. Már most eltett a kezem, Nem, úgyhogy nagyon rossz vagyok. nem kell. Jó. Valami komolyabbat mondom. Faszomnál fő. De kell. Ez gondol. Nem áll. És már nem adhatod a múlnak. Jó, bum, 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 demo. Már 2-1-re vezetünk. Majd csináltak még egy olyan sorcot, hogy majd a barátom is benne van. Ura nincs. Jó. Tudod.